csinálom. Megnézem, hogy mit vettem fel. Mit rajzolsz most? Mezőt, virágot? Ez te vagy, mama. Ez a te haja, ez a te haja. Cukó haja van. Te cukó haja van. Cuki? Nem, szőke. Ja, szőke. Haja van, mama. Ez a te hajad. Ez a te hajad. Az angolul hogy van? Blondi? Nem. Szőke. Hogy van angolul? Long. Hát ez fiatal, young, nem? Nem. Long, hosszú. De szőke. Ez a te hajad? Mind? Olyan hosszú? Igen. Engem le tudnál rajzolni, milyen hosszú hajam van? Papának milyen hosszú haja van? Milyen színű hajam van? Szürke. Szürke. Te hajad. Igen. Te hajad. Hosszú fekete. Nem, te hajad piros, még a fejed piros most. Hát a múltkor sárga volt a hajam, nem? Nem. Akkor most piros? Mert a Nem, feje... igen, a fejed tényleg most piros egy kicsit, és ha te a fejed kicsit piros, a hajad piros. Jó, oké, megbeszéltük. Mit rajzoltunk neki, meg apám. Mit rajzoltatok? Mit rajzoltatok? Puki? Pisi? Pisi Puki? Te látod a fényképen? Én láttam, de nem tudom, hogy mit rajzoltatok. Láttam. Mi volt az, amit... Mondjad. Pipi? Igen, te is azt mondod, hogy fú, és Pisi, te nem akarod menni. Apa is te pisilni fogod, és Pupi is van. De nagy. Te is nagy Judy van, te is van. Ezt ki mondta? Anya rajzolta, nem én. Igen? Igen. Én rajzoltam más, nem Nem a Pukit rajzoltad? Nem, mama csinálta. Nagy Tényleg hunc. mama? Nagy huncut ez a mama. Ez pukizott is közben, ugye? Mi kedves apa. Hát Lilike is pukizott. Olyan büdöset, hogy elszédült. Ki kellett szellőztetni. Kicsim, hogy mondtad az este, hogy mama, ha bemegy a WC-be, akkor... Nem. A papa ment el WC-be, és ha mama kell menni pisilni. Elszédült. Huncut vagy te? Te vagy az ékás. Nagymamáddal. Te vagy a hékás. Nagymamáddal együtt huncut vagy. Huncut liba. Pipi. Huncut pipi. Kislány vagyok meg. Az a lábom. Igen. Oh. Ez a te hajad, ez a lábod. Ez a nyakam. Ott van a hatalmas nyakam. Ez egy nyaklám. Nem. Pattanás. Ez a te lábad. Ez a te lábad. Az egy bubi. Ez a grass, és ez a te lábad. Ez. Az egy bubi. De csak egy van. Görcs. Nem az a térdem. Ja. Ne nevessél, az a térdem is jó, igaz? Az mi? Kezem.
Keze? Olyan vastag. Karom, fejem lemaradt. Innen csinálom. Mindent csinálom. Jó, nagy keze van. Nagy erős. Van? Pattanás van rajta. Felfejed van bubitap. Igen. Papával vagy nem velem? Neked meg nincs fogad. Úgy csinálsz, mint. Danny! I made a